Sziasztok srácok! Ebben a videóban az autóimat fogom bemutatni, ami nem más, mint egy Cupra Formentor és egy Mercedes A35 AMG. Igazából én mindig is egy ilyen autós youtuber akartam lenni gyerekkoromban, úgyhogy remélem most egy picit így kiélhetem magamat. Egyébként, hogyha nem ismernél, akkor én Dani vagyok, 26 éves, főleg e-kereskedelemmel foglalkozom, de vannak más vállalkozásaim is, és ez egy ilyen Garage 2025 videó lesz, remélem, hogy az évek során még sok ilyet készíthetek majd az újabb autóimról, úgyhogy hát erről fog szólni ez a videó, vágjunk is bele! Kezdjük akkor a Cuprával. Ez egy ilyen basic fehér színű 205 lóerős változat, ugye ebből van a 250 lóerős is, de ez csak a 205 lóerős. Ez hibrid egyébként, úgy is mondhatnám, hogy mert hogy PEV, ami azt hiszem azt jelenti, nem, hogy plug-in hybrid electric vehicle, ugye? Na mindegy, szóval ez az. Nincs benne ilyen hanggenerátor, szóval nem tud ilyen V8-as dübörgést csinálni, mint a 250 lóerős változat, de amúgy szerintem tök jól néz ki. Egyébként nekem ez az ilyen termékszállítós, munkába járós, ide-oda menős autóm, ugye tök jó, ez keveset fogyaszt, egyébként 40 km papíron el tud menni elektromosan. Szerintem ez soha nem tudta, de még a gyárba sem, nem tudom, ezt valahogy ilyen lejtőn, hátszéllel talán esetleg ezt meg tudja csinálni. Szerintem a reális nyáron ilyen 30-32 km esetleg, télen meg volt olyan, hogy ilyen 17-et tudtam elmenni vele, vagy 18-at, úgyhogy nagyjából így néz ki ez az autó, ugye egy 1.4-es motor van benne, mint az előbb kiderült, úgyhogy szerintem egy nagyon jó kis ilyen járkálós autó. Az az érdekes, hogy én elsőnek megmutatom a csomagteret. Én elsőnek nem ezt az autót akartam, hanem egy kombit venni, mert hogy a kombinak nagyobb a csomagtere, ugye a kombi Cupra Leonnak, de egyébként, amint látjátok, ebbe is egyébként tök jól elférnek a dolgok, most itt mindenféle ilyen termékek vannak benne, meg a festményes vállalkozásunkhoz egy ilyen pajzs, amit majd viszek lelakkoztatni. Egy nagyon praktikus kis autó, szerintem nagyon baron néz ki ez az óriási nagy fényhíd a hátulján, ez a két kipufogó, van ennek egy olyan diffúzorja, ahol ez a részszín, ami a Cuprának ez ilyen sajátja, amit a logóban is van, az megjelenik itt hátul a kipufogókon, de szerintem ez a kipufogó, ez sokkal jobb, ez sokkal visszafogottabb, sokkal ilyen elegánsabb, sokkal ilyen robosztusabbá teszi szerintem az autót. Egyébként nyilvánvalóan nem kipufogó, szóval, hogy a kipufogó az valahol ott van lent, de hát egy ilyen 1.4-es motorhoz mit is várna az ember. A rendszám az egyedi. Egyébként ez a cég nevünk, az első cégünknek a nevét hordozza magába, hogyha esetleg valaki nagyon leszeretné nyomozni, akkor ez alapján el lehet indulni a keresésben. Cupra. Egyébként az eleje is szerintem tök jól néz ki az autónak, de erről nem beszélnék sokat, mert úgyis látjátok, hogy néz ki, aztán mindenki eldönti. Egyébként ez az autó, ez nyilván mindenkit az érdekel, hogy mennyibe került. Szerintem ez most ilyen 9,5-10 millió forint körül érhet, 37 000 kilométerrel vettem, most szerintem ilyen 39 van benne, vagy ilyesmi. Egyébként még új illata volt az autónak. Én kicsit olcsóbban vettem ennél egyébként, és nem volt rajta ez a felné, viszont szerintem ez nagyon-nagyon kellett rá. Ugye ez a Cupra logó, és itt is jön ez a szép rezes szín, meg ugye a beltérben is benne van. Ezt azt hiszem valami 350 000 forintért vettem, plusz rá a gumi. A gumi egyébként 4 évszakos, biztos már páran látták, és már lehet, hogy már elkezdtétek írni, hogy lehet 4 évszakos gumit rárakni. Ilyen 1-1,5 évig tervezem ezt az autót megtartani, és pont mentünk volna síelni még egyszer az évben, és amúgy is ilyen nagyon enyhe idő volt, de már simán vettem volna nyári gumit is, de a síelésre még kellett valami téliszerű, úgyhogy így nem akartam 2 szett gumit megvenni, úgyhogy amúgy csak így városba használnám a kocsit, szóval hogy nagyon hóba, meg fagyba, meg ilyesmi nem megyek vele, úgyhogy hát ez lett a választás, azt mondták, hogy Teslákra is szoktak ilyeneket tenni. Nekem így elsőre kicsit ilyen NPC gondolatnak tűnik, hogy 4 évszakos gumit rakjunk egy kocsira, de hát ez lett. Ez volt olcsó, ez az autó az olcsóságról szól, úgyhogy erre igyekszem minél kevesebb pénzt költeni. Szerintem nézzük meg a belterét. Hát itt vagyunk a beltérben, ezt a kólát elrakom ide, mert az esztétikát rontja. Szóval ahogy azt mondtam az elején, itt is szépen visszajönnek ezek a rezes elemek. Egyébként ez az olcsóbbik ülés, ez az alapülés, de szerintem ez is tök jól néz ki. Tök menő oldaltartása van egyébként, egész kényelmesek, jól néz ki, és még ahogy mondtam, ilyen jó kis új autó illat van ebbe a kocsiba. Milyen extrák vannak ebben az autóban? Ülésfűtés, az nekem nagyon fontos volt, mert nem szeretem, hogyha hideg van.
milyen meglepő. Van benne ambient lighting, ez egyébként tök jó színekben állítható, itt is egyébként világít valahol itt lefele, szóval nem csak ez a csík körbe, hanem valahogy itt is, ez is amúgy egy tök jó kis extra, bár ez annyira nem volt lényeges nekem. Van benne távolságtartó tempomat, én viszonylag sokat megyek vele autópályán, és az nagyon fontos volt, hogy ne nagyon kelljen odafigyelni. Ez ilyen büntetendő, hogyha nem figyelek oda, de na mindegy, ez volt igazából a lényeg. A hangrendszer az egy ilyen nagyon alap benne, nem is tudom, hogy ennél az évjáratnál, ez 2022-es azt hiszem, hogy lehetette bele valami normális hangrendszert kapni, az eléggé doboz, de hát célnak megfelel, szerintem ez egy munkás autó nekem egy elsősorban. Mi van még ebben? Ja, igen, nagy navi, tudjátok, nagy navi. Nagy navigáció van az autóban, ez van egy ilyen egyel kisebben is, szerintem tökéletesen semmi értelme nincsen annak, hogy ez ennyire nagy tepsi, a kicsi is valószínűleg teljesen ugyanolyan, de nyilván jól néz ki, minél nagyobb ez a plazma TV benne, annál modernebbnek tűnik az egész autó. Egyébként tök jó benne ülni, szerintem nagyon sportos, megvan ez a kis fiatalos hangulata is az egész autónak. Én abszolút nem bántam meg, hogy ezt választottam, itt is vannak benne ilyen szép kis minták, úgyhogy tök jó vezetni egyébként, mióta megvan a Mercivel, alig megyek, mert tényleg ez a 205 lóerő, ez már pont annyi, hogy azt érzed, hogy tudsz vele gyorsan is menni, közben egészen dinamikus, jó a kormányzása, egy viszonylag szép belső térben ül az ember, úgyhogy igazából szerintem egy ilyen 500 km-t mentem, nem, 100 km-t mentem a Mercivel, mióta megvan ez az autó, mert egyszerűen annyira jó, főleg a városban amúgy így elektromosan siklani vele, de szerintem akkor menjünk is egy kört. Most elektromosban vagyunk. Na. Amúgy tök jó ilyen futurisztikus hangja van kívülről, nem tudom, hogy belülről hallani-e. És most megpróbálunk csak elektromosan menni vele. Szerintem ez a legjobb funkció ennek az autónak. És egyébként így is tök jól megy. És tud elektromosan akár 130-al is menni, legalábbis ennyivel már mentem vele. Vannak egyébként váltófülek, ez főleg elektromos módban a leghasznosabb. Tudunk vele váltogatni. Nem, egyébként tényleg működnek ezek a váltófülek, nyilvánvaló, hogyha a benzinmotor megy, de túl sok értelme nincs, mert annyira sok érzelmet nem ad át, mint mondjuk a Mercinél a váltófüleknek a húzogatása. Most egyébként hát szigorúan 90-nel megyünk, mert annyival lehet menni, de ennyivel simán megy egyébként elektromos módban, és nagyon szép halk. Egyébként azt az előbb kifelejtettem, hogy van benne kormányfűtés is, ez mindegyik Cupra Formentornál teljesen alapfelszereltség, ami szerintem tök jó egyébként. Szóval már így az alap konfigurációnál is egy tök jó felszereltséget kap az ember. Egyébként szerintem ebben ilyen 3-4 plusz extra van belerakva, hogy az alapfelszereltségen túl, ez egy ilyen tökre alap konfiguráció, csak azt hiszem az ülésfűtés van még benne, meg amúgy szerintem ennyi, ja, meg a nagyobb navigáció, és szerintem ez a kettő, ami így lényeges, meg így említésre méltó. Az autó nagyon jól fekszi az utat, szerintem nagyon jó kormányozni, tényleg ez ilyen egyújas dolog, viszont hogyha átrakjuk S-be sportmódba, akkor elszabadulnak az indulatok. Egyszerűen leszakítja az agyunkat. Hát ez sajnos nem az az autó, de egyébként tényleg kifejezetten jól lehet vele menni, lehet vele gyorsan is menni, a kanyarokat szépen fogja, de mondjuk itt most nincs kanyar, úgyhogy ezt nehezen tudjuk bemutatni. Amúgy nem tudom, hogy mennyire jön át, valószínűleg a mikrofonon sehogy, de amúgy az autónak nincs nagyon hangja, nem is tudom, valamelyik ismerősöm mondta, hogy amúgy van ennek hangja, de amúgy nincs semmi, szóval nyilvánvalóan egy 1.4-es motortól csodát azért ne várjunk. Szóval ez egy ilyen szokásos, ilyen kis gyerekekére az óvodába járós autó, így szépen így egy ujjal, anyuka el tudja így kormányozgatni, úgyhogy egy ilyen mindennapi járkálósnak szerintem tökéletes is, hogyha a 250 lóerős változatot veszi az ember, akkor még egy ilyen mű V8-as hangot így ugye benyom a hangszórókon, szóval aki esetleg nem akar túl sok pénzt költeni egy olyan autóra, ami mondjuk sokat fogyaszt, meg drága, meg megbízhatatlan, az nyugodtan szerintem vegyen egy ilyet, mert amúgy a mindennapi életben szerintem 90%-ban tökéletesen kiszolgálja az igényeket, megadja azt a kis sportosságot, és amúgy tényleg jól megy az autó, szóval hogy így tekeri az embernek a kezéből ki a kormányt, mert annyira kapar, nyilván ez egy elsőkerekes autó, ezt nem tudom, hogy mondtam-e, kicsit úgy néz ki, mintha összkerekes lenne, de egyébként nem, szóval egy elsőkerekes autó, ez a 200 lóerő első kerékre szerintem bőven elég, és tényleg azért a felfüggesztésében az, hogy ugye az aksi is viszonylag ugye lent van, tehát a súlypontja az autónak lent van, egy ilyen tök jó kis sportos beütést ad egyébként neki, úgyhogy
Én ezt amúgy ajánlom mindenkinek, aki nem akarja a világ pénzét elkölteni, és esetleg szeretne egy olyan autót, amiben van benzinmotor is, van elektromos is, tud nagyon takarékosan is menni vele, hogyha szeretne, de azért tudja a benzinmotornak is kicsit amennyire ezt ki lehet élvezni, az élvezetét így átélni. Szóval egy ilyen all-rounder mindennapi autónak szerintem ez nagyon-nagyon szuper, mert kicsit a sportosságot is át lehet belőle élni, meg tényleg azt, hogy szépen veszi a kanyarokat. Nyilván nem vagyok autós újságíró, nincs túl nagy összehasonlítási alapom, de szerintem ez egy nagyon jó kis autó, és én örülök amúgy, hogy ezt választottam. Akkor nézzünk egy epic gyorsulást, és akkor nézzük meg, mit tud nulláról, vagyis hát így nulláról. És most van 100-an. Szóval egy egészen dinamikus autó, nyilván azért nem szakadt le ettől a nyakunk egyáltalán, mondjuk a Mercitől se szakad le a 305 lóerőtől, de szerintem egy korrekt kis autó ez egyébként. És szépen így váltogathatunk, mint egy Lamborghini Huracanban, átélhetjük ezt a csodálatos érzést. Az autónak ez az infotainment rendszere, ez szerintem nem a legjobb, kicsit akad is, meg ilyesmi, de amúgy ránézésre elsőre tök jó, csak ahogy elkezdi az ember használni, egy rájön, hogy egyébként ez is ugyanegy olyan 30 000 forintos tablet, mint az összes ilyen autóba. Egyébként van benne CarPlay, vezeték nélküli, meg mindenféle dolgokat be lehet állítani, van benne ugye állófűtés is, azt applikációval lehet vezérelni, ebből a szempontból szerintem tényleg abszolút nagyon kényelmes ez az autó. Nézzük meg a Mercit. És akkor menjünk tovább, itt van az én kis Mercedesem, ez volt nekem igazából így az álomautóm mindig is. Emlékszem, amikor még nem volt meg így nem is volt igazából ilyen sportautóm, akkor mindig arra vágytam, hogy majd egyszer lesz, és hát ahogy lett, igazából úgy változik át az ember fejében az egész dolog. Én amikor ezt nagyon akartam, akkor azt gondoltam, hogy azzal, hogy ez meg lesz, én sikeres leszek, vagy így 100%-ig sikeresnek fogom érezni magamat, és egyébként szerintem egy ilyen 2 hónapig ez így is volt, viszont ahogy az embernek egyre jobb és jobb autója van, vagy egyre jobban sikerül építeni a vállalkozásait, szerintem annál kisebbnek érzi magát, annál kevésbé érzi magát okosnak, annál, hát nem tudom, így a szerénysége az így növekszik szerintem, mert ugyan itt van ez az autó, meg itt van a másik is, de szerintem ennyire... hogy fogalmazzak? De ennyire még soha nem éreztem azt, hogy óriási nagy távlatok vannak, és rengeteg fejlődési lehetőség és tér. Mondhatnám azt is, hogy ennyire még soha nem éreztem azt, hogy mennyire nem tartok sehol. Szóval itt most bemutatom nektek ezt az AMG Mercit, amit 23 évesen vásároltam magamnak, ami így elsőre nagy dolognak hangozhat, de higgyetek nekem, hogyha azt is gondolod most, hogy ez valami, én nem gondolom most már ezt, akkor is ez egy semmi, és iszonyatos távlatok vannak a világban, és iszonyatos távlatok vannak az e-kereskedelemben, vagy bármilyen üzletben, meg az embernek saját magában is, hogyha tesz ezekért a célokért, és dolgozik, folyamatosan keresi az új lehetőségeket, ennél sokkal-sokkal messzebb van a vég és a cél, és a fejlődési lehetőség, úgyhogy nem beszélek többet erről, mert ez egy autós videó, úgyhogy nézzük is meg, hogy milyen ez az autó. Szóval egy kicsit beszéljünk ennek az autónak és a külsejéről, nem túl sokat, mert tényleg úgy is látjátok. Ugye ez egy Mercedes A35 AMG 2020-ból, rajta van az Aeropack, illetve a Nightpack, és az azt jelenti, hogy ezek teljesen gyáriak, itt mindenféle splitter, fekete tükör, fekete tető, vagyis az panoráma tető csak. Nem tudom, hogy az oda számít-e, de a panoráma tető is a Premium Plus Package-nek a része, ami ebben az autóban benne van. Ugye az oldalsó küszöb ez a kis fekete, illetve ezek a nagyobb 19 colos hát AMG felnik is, ez is a paknak a része. Egyébként még az előző tulaj, akitől vásároltam ezt az autót, ő kicseréltette az A45 AMG-nek a kipufóját, mert ugye az A35 AMG-nek csak egy-egy, úgyhogy ennek a gyári, eredeti A45 AMG-nek van a 2-es kipufogója rajta. Én ezt nem akartam kicserélni, habár én valószínűleg nem csináltam volna meg, mert én nem vagyok a híve annak, hogy többnek látszódjon egy ilyen autó, mint ami, de hát tetszett nekem is, úgyhogy igazából nem cseréltettem vissza, mert az plusz munka lett volna, meg ugye kicsit rosszabbul is néz ki, úgyhogy ez maradt így, de ezt nem én csináltam. Egyébként ez a nagy diffúzor is az Aeropacknak a része, illetve természetesen a jó kis szárny, ami, mint hallhatjátok,
teljesen műanyag. Biztos rengeteg funkciója van egyébként, óriási egy leszorító erőt termel, hogy nem tudom, 300-nál a célegyenesbe a Hungaroringen leszorítsa az autót, szóval valószínűleg tényleg semmi funkciója nincsen. Szép fekete AMG feliratok vannak rajta. Még 2020-ban úgy adták ezt az autót, hogy króm jelek voltak rajta, én ezt kicseréltem ilyen fekete krómra, hogy minden ugye fekete és sárga legyen az autón, szerintem így néz ki jól. Egyébként nagyon módosítás tényleg nincsen ezen az autón, én se a programmódosításnak nem vagyok a híve, se pedig az első ilyen AMG rácsot, amit sokan kiszokták cserélni, annak se vagyok a híve szerintem. Hát ez kicsit ilyen paraszt megoldás, vagy nyilván kinek hogy tetszik, de nekem annyira nem tetszik, hogyha itt többnek látszódik egy autó, mint ami. Itt is eredeti gyári AMG rács van, ilyen fényes fekete, úgyhogy igyekeztem ezt a vibe-ot hozni az autónál, hogy tényleg ilyen szép, letisztult legyen, sárga és fekete mindenhol. Egyébként a formája azt szerintem gyönyörű, szóval, hogy én mai napig is ránézek, és így most már csökkent az értéke ennek az autónak, de hogy így sárgában ezzel az aerokittel, meg mindennel szerintem annyira jól néz ki ez az autó, és egyébként majd valószínűleg meg fogok válni tőle hamarosan. Nagyon fog fájni, mert értem én, hogy ez csak egy 2 literes TFSI motor van benne, egy turbóval, csak 305 lóerő ez az autó, de mégis annyira szép, és én egyébként annyira szeretem, valószínűleg azért, mert nagyon sok mindent is adott az én életemhez az egész, és azért is, mert tényleg borzasztóan jó vezetni. Beszéljünk egy kicsit a motorról és a meghajtásról. Egy 2 literes TFSI motor van benne, ugye ez az előző A45 AMG-nek elvileg az ilyen kicsit lefaragott változata, szóval nem az A45, az új A45 AMG-nek a motorja van ebben is, hanem a régi A45-nek, ami ugye 367 lóerős volt, ebben meg ugye csak 305 lóerős, ezáltal talán nincs annyira túlhúzva, de ugye nem a legmegbízhatóbb motorok azért ezek a világon, ezért is vettem rá egyébként én plusz 1 év garanciát. Ugye ez így 305 lóerő gyárilag, van ott egy Milltek kipufogó, ami semmit nem bánt, nincs kiszedve az OPF, nincs rajta semmilyen program, egyszerűen csak egy kicsit jobb hangja van az autónak, mert gyárilag azért eléggé porszívó, de ez még mindig nem az ilyen hülye gyerek kategória, meg szerintem tökre rendben van. Ugye ez a Firmatic 4 kerék meghajtás, ez azt tudja, hogy 50-et tud előre és 50-et tud maximum hátra küldeni. Egyébként hóba ezzel nagyon jól lehet driftelni, de nincs benne, ami az A45-ben van, ez a Firmatic Plus, ami 100%-ot tud hátrarakni, és akkor tudsz vele bárhol driftelni, na ez ebben nincs meg, de ennek ellenére szerintem iszonyatosan jól tapad az autó, és még sima száraz aszfalton is, egyébként 4 kerékkel tök jól el lehet csúsztatni pár kanyarban, úgyhogy egyszerre szerintem biztonságos ez az autó, én azért is választottam, mert ezelőtt soha nem volt ugye nagyon drága autóm, soha nem volt igazából nagyon olyan autóm, ami erős, úgyhogy nem akartam egy ilyen egyből 4-500 lóerős, esetleg hátsókerekes autót választani, mert biztos voltam benne, hogy abba meghalnék. Ez meg szerintem egy nagyon jó alternatíva, és még talán kiautózható ilyen normális körülmények között is, úgyhogy nem versenypályán, vagy akár egy szerpentinen, és én egyébként bükkben a szerpentineken imádom ezt az autót vezetni, nekem a szüleim Miskolcról származnak, meg én is, és ott a bükkben a szerpentineken szerintem ez a legjobb autó, úgyhogy szerintem ebbe is huppanjunk bele, és akkor nézzük meg, hogy milyen hangja van, meg milyen élmény ezt az autót egyáltalán így vezetni. Be is indítjuk az autót, minden ilyen AMG Merciben van egy ilyen Emotion Start, amit úgy kell megcsinálni, hogy meghúzzuk ezt a váltófület, és úgy nyomjuk meg a bekapcsoló gombot, és akkor így szépen fölpörgeti a motort. Egyébként nagyon jó, vannak ilyen TikTokok is, hogy legalább a Merci megölel, ez így mindig ráhúzza az emberre az ölt, ami szerintem tök menő, vagy így mindig így megszokta az embereket ijeszteni. Itt a kormányon van ennél a váltó, mint a legtöbb, nem tudom, hogy az új Mercikben is így van, de gyanítom, hogy igen. Szóval itt aztán már van egy picike hang, amit hallunk, remélem nem lesz túl zajos, még amíg beszélek itt föl, húzom egy picit. Szóval ez egy egészen más, így közvetlen a Cuprából átülve, amúgy egy sokkal nyersebb autó, és ugye... És hát igen, ez... Hát igen, ez a Cupra után azért ez teljesen más, szóval felejtsétek el, amit mondtam igazából, az a Cupra az amúgy nem annyira adja ezt a sportos vibe-ot. Hát igen, én itt sokszor gondolkodok, amikor vezetem a Cuprát, hogy amúgy minek egy ilyen másik sportautó, amúgy tökre kiszolgálja az ember igényeit, az is tök szuper. Aztán amikor meg átülök ebbe, akkor meg egyszerűen teljesen elvettem ezeket a gondolatokat, mert tényleg azért, hogy egy autónak van hangja, leváltott, szépen, gyorsan vált, és így
tényleg úgy tudod csattogtatni neki, meg ahogy fekszik a kanyarban ez az autó, szerintem az zseniális. Szóval itt nincsenek olyan nagyon éles kanyarok, de tényleg a szerpentineken jön ki igazából, hogy mennyire tapad ez az autó, és mennyire távol vannak a határai attól, amit az ember elképzel. Szóval még egy ilyen hátsókerekes BMW-vel, vagy ilyesmivel, itt egy döglött nyúl, egy hátsókerekes vagy egy bármilyen BMW-vel, ahogy az ember ad egy nagyobb gázt, mondjuk a 4-500 lóerőnek, egyből elindul keresztbe, ez egyszerűen olyan, mintha nem akarna soha elindulni sem erre. Tehát, hogy mintha egy ilyen iszonyatos sinen menne az autó, és elmozdíthatatlan lenne onnan. Persze azért már voltak ezzel is egy-kétszer necces helyzetek, de azért ez kihúz. Tehát, hogy úgy ez a 4 kerék meghajtás, ez azért azt érzi az ember, hogy nagyon sok helyzetben annyira okosan működik, és annyira okosan rakja ide-oda a nyomatékot, hogy egyszerűen, minthogyha tényleg arra tervezték volna, hogy ilyen gyorsabb autó, első ilyen gyorsabb, erősebb autó, és hogy ne lehessen vele igazán meghalni. Nem tudom egyébként, jaj. Hát igen, ennek az autónak azért a futóműve jelentősen keményebb, és amikor én megvettem, akkor nekem nagyon-nagyon keménynek is tűnt, szóval sokkal-sokkal sportosabb, és szerintem amúgy azt várná az ember egy ilyen autótól, egy A35 AMG-től, ami nem is 45, hogy majd ez nem lesz annyira sportos, majd ez nem lesz annyira feszes, nem lesz annyira ilyen agresszív, de egyébként szerintem nagyon. Szóval szerintem egy MS BMW-nek, vagy mondjuk egy ilyen 2019 körüli M4-nek puhább a futóműje, mint ennek, mert ez nagyon-nagyon kemény. De ez egyben jó is, ugye, mert ez adja a sportosságot. Nem tudom, hogy mennyire hallani, kicsit lehúzzuk az ablakot. Hát igen, szerintem hazugság azt mondani, hogy ezek az autók, ezek nem adnak valamilyen státuszt, és ezt nem feltétlenül rossz értelembe kell érteni. Én mindig is nagyon vágytam az életemben az elismerésre, és azt gondolom, hogy ez az autó, ez kimutatta azt, hogy én valamit már csináltam az életemben, vagy valamit dolgoztam, beletettem valamibe munkát és energiát, és egyszerűen a társadalomtól, akár férfiak szemében, akár nők szemében egy ilyen autó, egy olyan jelzés, hogy te valamit csináltál, hogy egyszerűen így elkezd áramlani a rengeteg pozitív visszajelzés az emberhez egy ilyen autó által, és nem feltétlenül abból, hogy jaj, te milyen gazdag vagy, meg te megcsináltad, te sikeres vagy bármi, hanem kapcsolatokban akár az emberek teljesen másképp kezdenek el hozzád állni, sokkal kedvesebbek, vagy ezt nem is tudom, hogy mondjam el úgy, hogy ne tűnjön ilyen parasztnak, vagy hogy én erre vágytam, de tényleg egy annyira nagy plusz az ember életéhez, hogy olyan jól lehet vele networkölni, annyira jó téma is, hogyha egy olyan emberrel beszélsz, aki hasonlóan szereti az autókat. Szóval én mindenkinek azt tudom javasolni, hogyha ezzel nem sodorja veszélybe a saját anyagi biztonságát és a saját cégének a fejlődését, akkor mindenféleképpen vegyetek egy ilyen autót, és ne vonjátok el magatoktól ezt az élvezetet, mert amúgy is szerintem rövid az élet, tehát hogy meg kell próbálni kielvezni azt a kis időt, amit nekünk adatott, és hogyha szereted az autókat, akkor tényleg vedd meg, mert nagyon-nagyon fontos az, hogy érezzük a munkánknak az eredményét, vagy kicsit kielvezzük azt, amiért mi dolgozunk, és tényleg nagyon-nagyon sok pluszt ad az ember életében, kapcsolatokban is, meg az, hogy aki tényleg szeret vezetni. Én nagyon szeretek vezetni, és tényleg ez a legjobb dolog, amikor egy ilyen úton, vagy még kicsit kanyargósabban az ember úgy eleresztheti, és kicsit úgy lepadlózhatja, és belemehet a kanyarokba, kicsit későn fékezhet. Ez szerintem egy olyan érzés egy autószerető embernek, hogy ezt nagyon nehéz lenne megmagyarázni egy olyannak, aki nem annyira szereti az autókat, vagy egyáltalán nem ad neki semmit az, hogy itt durrog mögötte egy kipufogó, vagy ilyesmi. Úgyhogy, hát ahogy valami Vájépistának is van egy ilyen videója, hogyha igazán szeretnéd, akkor vedd meg, és ne sajnáld rá a pénzt, mert nem fogod megbánni, az egészen biztos szerintem. Szóval én mindenkinek azt mondanám, hogy azt az érzést, amit az okoz tényleg, hogy egy ilyen szép kanyarokba szépen beveheted, és mehetsz az íven, és ott van mögötted a motor, és azért ez jó, nem?
ezt szerintem nem vonja meg senki magától, mert ezért dolgozunk, ennyi értelme van. És szerintem az a fontos, hogy akkor vegyünk ilyen autót, ha tényleg szeretjük ezt az egészet, és olyat, ami valóban nekünk tetszik. Talán jó, ha felteszünk egy ilyen kérdést, hogy akkor is ilyen autóval akarnék járni? Senki se látná. És ha igen, akkor vedd meg. Hogyha pedig bármi kérdésetek van az autókkal kapcsolatban, nyugodtan írjátok le kommentben. Egyébként, hogyha egy több mint 7 szavas kommentet írtok, azzal boostoljátok az algoritmust is, és segítitek, hogy ez a videó kicsit több emberhez eljusson. Hát köszi szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, találkozunk a következőben. Sziasztok!